Az Ótestamentum. A forgatókönyvet írta Luciano Scaffa. Zenéjét szerezte Paolo Zavalone és Guido de Gaetano. Izsák és Ismael. Nyertem. Szép lövés, Ismael! Ez az én fiam, Ismael. Apám, mondani szeretnék valamit. Mondd csak. Hallgatlak, Ismael. A kis öcsém, igazán boldog vagyok, hogy megszületett. Itt van a fiad, Ábrahám. A gyermek, akit a mindenható Isten ígért neked. Ezért mától fogva te neved ne Szárai, hanem Sára legyen, Jehova akarata szerint. Ez itt a fiam Izsák, ő a tiéd, mert te adtad őt nékem, Jehova. Áldott legyen a legszentebb neve. Most körülmetélem őt, ahogyan Jehova parancsolta, mert ez a szövetség jele Jehova és az én utódaim között mindörökre. Ne menj a kisöcsém közelébe!
Láttad, mit tett? Megvédte az öccsét! Ismael, ne nyúlj a gyermekhez! Menj innen, barbár egyiptomi! Te? Nem beszélhetsz így velem, Izsák a testvéröcsém! Mondom, menj innen, különben megkorbácsollak! De asszonyom, mindketten Ábrahám apánk fiai vagyunk, és ő... Menj! Azt akarod, hogy kergessem el Ismáelt és Hágárt a pusztába, ahol elpusztulhatnak vagy felfalhatják őket az oroszlánok? Hogy kérhetsz ilyen kegyetlen, szörnyű dolgot? Ismael hamarosan férfivá érik. Harcos lesz belőle, egy csapatnyi harcos vezetője. Örökölni akar majd utánad. És te kénytelen leszel rabszolgákat és jószágokat adni neki. És Izsák, a fiú, akit Isten ígért neked. A mi fiunk az ő kényétől függ majd. Megrémültél, Sára. Semmi sem így fog történni, semmi. Ismáel is az én fiam, és tisztességes ember lesz belőle. De egy rabszolgától született. Törvényes feleségettől született fiad. A fiú, akit Isten ígért neked, az Izsák. Izsák az örökösöd. Isten őt adta jutalmul a hitedért. Én egy öreg asszony szültem Izsákot Isten akaratából. Nem lehet két örökösöd, Ábrahám! Menj, menj, Sára, most menj el! Holnap visszajövök, és ugyanerre kérlek megint. Minden nap visszajövök! Beszélj hát, Ábrahám, hallgatlak! Nékem adtad Izsákot, termékenyé tetted Sárát, de előbb adtad nékem Ismáelt, és őt ugyanúgy szeretem, mint Izsákot. Nem akarom elűzni magamtól. Mit tegyek, ó uram? Látom szomorúságodat, de ne félj. Ismáel fiad is a te magod, és én vigyázok rá. Bocsáss meg, uram. Kételkedtem benned. De Izsák legyen az örökösöd. Vele megkötöm szövetségemet, és hatalmassá teszem leszármazottait. Népek és királyok erednek majd tőle. Ez az én szövetségem veled, és így lesz, mert szövetséget kötöttem veled és a te magoddal. Azonban hallgatni fogsz Sára szavára. Ismáel elmegy tőled, mert fiattól, aki Hágától született, nagy nemzet ered majd. Áldott legyen a neved, uram, uram, mindenható Isten. Te vagy az én egyedüli fényem. Áldassék a neved. Ábrahám! Tudod, mit kell tenned. El kell menned innen a fiúval együtt. De hová menjünk? Ez Sára bosszúja! Elűz minket, hogy meghaljunk a pusztában! Nincs mitől félned. Ismáel kedves Isten előtt, és nagy nemzet fog származni tőle. Nem értem, amit beszélsz. Nem értem! A szolgád vagyok. A pusztában találtál rám. Mostanáig gondoskodtál rólam, fiút adtál nekem, és adhatsz nekem halált is. De élni fogsz, Hágár, és boldog leszel, mert a mindenható így tervezte. Hinned kell ő benne. És te, Ábrahám, te hiszel ő benne? Igen, hiszek ő benne. Egész életem az ő kezében van. És az enyém is, Ismáelé is. Ez nem igazság, Ábrahám. Ez nem igazság, ez nem igazság. Hová fogsz menni? Visszamegyek Egyiptomba, ahol születtem. Az enyém közé. Várj, tejet ad nektek, amíg csak lehet, aztán jól lakhattok a húsával. Köszönjük, apám. Ha a szükség úgy hozza, mindig visszatérhettek hozzám.
hagyd látnom a fiam halálát! Kérlek, uram, hagyd élni őt! Hagar, Hagar! Te szólsz hozzám, uram! Kelj fel, Hagar! Fogd kézen a fiút, és menjetek tovább, mert nagy nemzetté teszem őt! Úgy teszek, ahogy mondod, uram! Az Úr gondoskodott rólunk. Igen. Vigyázni fogom Ismael útját, és ő is egy nagy nemzet ősatja lesz. És Isten a fiúval volt, aki felnőtt, és a vadonban lakozott, és íjász lett belőle, és letelepedett Párán pusztájában. És anyja, Hágár, vőnnéki feleséget Egyiptom földjéről. Ábrahám és atya fiai távol valának. Ábrahám, Ábrahám! Ah. Itt vagyok, uram, szólj hát szolgádhoz! Hittel vagy még én hozzám, Ábrahám? Hittel, uram, hogy ne lennék? Vedd a te fiadat, az egyetlent, akit szeretsz, Izsákot, és menj el Móriának földjére, és áldozd meg ott égő áldozatul, a hegyek közül egyen, amelyet mutatok neked. A bárány helyett, uram. A bárány helyett. Izsák életét akarja. Tégy, amint mondtam, Ábrahám, azt mondtad, hűséges vagy hozzá. Egész életemben őrá vártam. Izsák életét akarja. Izsák, most gyere velem! Hová megyünk, apám? Messzire? Messzire, egészen Mória földjére. Mi végre? Jó dolog? Megtenni, amit az Úr parancsolt nekem. Menjünk hát! Apám, majdnem ott vagyunk már. Móriában forrásnak kell lennie, mert a vidék mind zöld errefelé.
Van még vízünk elég. Holnap reggel hágunk fel a hegyre. Ma éjjel megpihenünk itt, hiszen két napja gyalogolunk már. Akkor tüzet rakok. Uram, uram, tekints szolgád szívébe. Uram, uram. Izsák velem jön fel a hegyre, majd ő cipeli a fát. Ti itt maradtok a Samárral. Ahogy kívánod, uram. Itt várunk rátok, amíg visszatértek. Nem is nehéz. Gyere, apám, rád várok. Ez itt a fiam Izsák. Ő a tiéd, mert te adtad őt nékem, Jehova. Áldott legyen a legszentebb neve. Látod ezt, apám? Valaki oltárt emelt itt. Mi okból nem akartad, hogy a szolgák feljöjjenek ide velünk? Csak a mindenható lehet tanúja annak, ami itt történni fog. Mi fog történni, apám? Különleges dolog? Tedd a fát, amit hoztál az oltárra, Izsák. Már is teszem, de hol a bárány az égő áldozathoz? Siam, Isten majd gondoskodik az égő áldozatra való bárányról. Apám! Az Úr rendelkezik az életünk felett, Izsák. Tudom, apám! Tessék, gyújtsd meg a tüzet! Izsák! Apám, minden készen áll. Én nem állok még készen, Izsák. Miért nem? Azért, mert te leszel az áldozati bárány fia. Te! Azt mondod, engem fogsz feláldozni? Isten akarata, szent dolog. Ha az Úr azt parancsolta, hogy így tégy, nekem is engedelmeskednem kell. Uram, uram!
Rám! Valóban hittel vagy hozzám. Ábrahám, ne áldozd fel őt, hiszen a szívedben már megtetted. Ne sújtsd le a fiúra, ne tégy benne kárt, ne nyújtsd ki a kezed a gyermek ellen. És ne bánsd őt, mert most már tudom, hogy istenfélő vagy, és nem kedveztél a fiadnak, egyetlen fiadnak érettem. Áldott legyen az Úr neve! Kelj fel, Izsák, gyere, fiam! Apám, ó, apám! Itt van a kos az áldozathoz. Jehova gondoskodott róla. Áldott legyen az ő legszentebb neve. Ábrahám, Ábrahám! Hallgatlak, uram, szólj legalázatosabb szolgádhoz. Gazdagon megáldalak téged. Legyen áldott mindörökké a mindenható neve. Legyőzöd majd minden ellenségedet, és nemzeted mindörökké áldott lesz, és bőségesen megsokasítom a te magodat, mint az ég csillagait és a parti föveny homokját. Évek teltek el ezután a nap után. Ábrahám népe megsokasodott a vidéken. Amikor felesége Sára meghalt, Ábrahám meggyászolta és megsiratta őt, és megvásárolta Makpelá barlangját 400 ezüst siklusért, amely hatalmas összeg volt, és oda temette őt. Még több év telt el, és Ábrahám is meghalt, napjai betelvén jó vénségben. 175 esztendőt élt, és fiai Izsák és Ismael felesége Sára mellé temették Makpelá barlangjába, Mamré átellenében. Magyar hangok. Pap János, Vas Gábor, Barbinek Péter, Dene Tamás, Kovács Nóra, Szórádi Erika, Tassonyi Balázs. Magyar szöveg Kövesdi Nélám Zsuzsánna. Szerkesztő Barabás Klára, hangmérnök Balog Balázs, vágó Fényi Márta, gyártásvezető Tóth Flóra, szinkronrendező Lengyel László, produkciós vezető Milas Sinákos. A magyar változatot az MTVA megbízásából az Artin produkció készítette. A filmet rendezte Bong Kyung-an.